Okay. So there you see a picture of William Sutherland. Tehát itt láthatok egy képet William Sutherlandről. Who I was talking about in that video. Ő volt az, akiről beszéltem ebben az előző videóban. The person who first developed this concept of the cranial system. Ő volt az az ember, aki először kidolgozta ezt az elméletet a kranioszakrális rendszerről. And who identified this rhythmic motion. És aki felfedezte ezt a ritmusos mozgást. And there you see Professor Peter Higgs. És itt pedig egy képet láthattok professzor Peter Higgsről. Who first put forward this idea of an invisible field pervading the universe. Aki először hozta színre ezt az ötletet erről a mezőről, ami áthatja az univerzumot. A concept that is now well established in quantum physics. És ez egy olyan koncepció, amit most már a kvantumfizika alátámaszt. As I mentioned, in kranioszakrális integration, we also recognize this universal field. És ahogy említettem, a kranioszakrális integrációban ugyanígy használjuk ezt az univerzális mezőt, illetve elismerjük. A unifying matrix. Mint egy összekötő mátrix vagy mező. And each of us exists as an individual matrix within that wider matrix. És mindannyiunk, mint egy individuális vagy egyéni mező létezik ebben a szélesebb nagy mezőben. Just as in the oceans, sea creatures are existing, each with their own individuality. Ugyanúgy, ahogy az óceánban az óceáni lények léteznek, abszolút egyediként. Each of them influenced by the waves, tides and currents within the ocean. És mindannyiunkra hatnak a hullámok, az áramlatok, az árapály az óceánon belül. So we humans exist within this wider energetic cosmic ocean. Mi emberi lények pedig ebben a szélesebb, kozmikus energetikai óceánban létezünk. Influenced by the waves, tides, currents and biodynamic forces of the universal field. És ugyanígy hatnak ránk a hullámai, az áramlatai, az árapálya és a biodinamikus erői ennek az univerzális mezőnek. And this field is composed of the electromagnetic and other forces. És ezt a mezőt elektromágneses és egyéb erők alkotják. The same forces which are the basis of physics, chemistry and biology. Ugyanazok az erők, amik a fizika, a kémia és a biológia alapjait adják. The same forces which have led to the evolution of life on Earth. És ugyanazok az erők, amik a földi élethez vezettek. The same forces which determine life, growth, health and healing. És ugyanazok az erők, amelyek az életet, a növekedést, az egészséget és a gyógyulást befolyásolják. So these forces are nothing strange, they're nothing paranormal. Tehát ezek az erők igazából semmi különös, semmi furcsa, semmilyen paranormális nincsen bennük. They are the fundamental forces of nature. Ezek a természet alapvető erői. And these forces are expressed in the body as rhythmic motion. És ezek az erők a testben úgy fejeződnek ki, mint egy ritmusos mozgás. Now there is rhythmic motion in all sorts of different forms within us. De sokféle ritmusos mozgás létezik az emberi testen belül. We have a heartbeat, we have breathing. Például ott van a szívverésünk, a légzés ritmusa. We have the diurnal rhythms of daytime and nighttime. És ott van a napi ritmus a nappaloknak és az éjszakáknak. And there are many other rhythms in life. És sok más ritmus is létezik az életben. But there are three rhythms which are specific to the cranial concept. De 3 olyan ritmus van, ami kifejezetten jellemző a kranioszakrális rendszerre. They are the kranioszakrális rhythm. Ezek a kranioszakrális ritmus. With cycles of approximately 5 to 10 seconds. 5-10 másodpercenkénti ciklusokkal. Rather like waves rising up onto a beach and then ebbing away again. Amelyek hasonlítanak a hullámokra, amikor a partra vetődnek, és onnan visszahúzódnak. And then there's the middle tide with cycles of around 20 to 30 seconds. Jó, a következő a középhullám, ami 20-30 másodpercenként váltakozik.
rather like waves that roll across the ocean and gently fade away into the surface. Ezek inkább hullámokhoz hasonlítanak az óceán felszínén, amelyek kelnek, és aztán elülnek az óceán felszínébe. And then there's the long tide, which, as its name suggests, is a much longer rhythm. Jó, és van a hosszú hullám, ami a nevéből is látszik, hogy ez egy hosszabb ritmus. With very regular, steady cycles of 100 seconds. Ami rendszeres, stabil 100 szekundomonkénti ritmusú. Rather like the tides rising and falling in the oceans. Ez pedig inkább az árapályhoz hasonlít az óceánban. We can't really see the tide rising and falling, but we know that it's happened. És igazából nem látjuk az árapályt sem, mint ahogy ez sem, de tudjuk, hogy megtörténik. And that long tide is something which is present throughout all life and always with that same very regular rhythm. És ez a hosszú hullám az, ami teljes életünkben jelen van, mindig, és mindig ugyanezzel a 100 másodperces ritmussal. Now these rhythms are very subtle. Ezek a ritmusok nagyon-nagyon finomak. Many people might doubt they exist. Sok ember talán meg is kérdőjelezi, hogy léteznek. But as long ago as 1954, Professor William Sutherland, professor of botany at the University of Pennsylvania, de 1954-ben William Sutherland professzor, aki egy botanikus professzor volt a Pennsylvaniai Egyetemen, showed on film that all forms of life are expressing subtle rhythmic motion. Megmutatta filmen, hogy az élet minden formája kifejez ilyen finom ritmikus mozgásokat. Sutherland actually worked with something called a slime mold. William Sutherland a nyálkagombával dolgozott. Now you probably haven't heard of a slime mold. Valószínűleg még nem dolgoztatok, és nem is hallottatok nyálkagombáról. But it's actually very common. De ez egy nagyon gyakori valami. You can find it growing on rotten logs and tree stumps all over the place. Ez tulajdonképpen bárhol nő, bármilyen farodhadékon, akármilyen fának az oldalán. It's a fungus, a very primitive form of life. Ez egy gombaféle, egy nagyon primitív életforma. It seeps through the wood. Ami beeszi magát a fába, a fa kérgé. It's so primitive, it doesn't even have a cell structure. És annyira primitív, hogy még sejt struktúrája sincsen. It is just protoplasm, the basic material from which all living matter arises. Tulajdonképpen csak protoplazmából áll, ez az alapvető anyag, ami a bázisa, ami az alapja minden élőlénynek. And Sutherland showed on film that even a primitive living substance like this is expressing rhythmic motion. És Sutherland megmutatta filmen, hogy még egy ilyen primitív életforma is fejez ki finom mozgást és ritmust. And that bottom picture there is taken from his film, and it shows that not only is it expressing rhythmic motion, but expressing multiple rhythms. És itt ez az alsó kép, ez a barnás színű, ez az ő filmjéből való ez a kép, és itt láthatjuk, hogy nem csak egyféle ritmus látszik, hanem többféle ritmus is, amit kifejezett ez a nyálkagomba. Now, rhythmic motion is important, but it's by no means the whole story. Tehát a ritmusos mozgás nagyon fontos, de nem ennyi az egész. James Oschman is an eminent scientist, a biologist and physiologist. James Oschman egy elismert tudós, biológus és fiziológus. And he's written a wonderful book called Energy Medicine, The Scientific Basis. És egy csodálatos könyvet írt, aminek az a címe, hogy az energiagyógyászat tudományos alapjai. In his book, Oschman describes the body as a coherent living matrix. A könyvében Oschman úgy írta le a testet, mint egy összefüggő élő mátrix. In other words, the body is not just a collection of separate structures, bones, muscles, fluids. Más szavakkal az emberi test nem pusztán különálló képletek gyűjteménye, nem csak csontok, izmok és folyadékokból áll. It is a coherent living matrix of cells, molecules and atoms. Hanem egy összefüggő élőmező, melyet sejtek, molekulák, atomok alkotnak. All of which are in constant communication and interaction with each other. Amelyek folyamatos kölcsönhatásban állnak egymással és kommunikálnak egymással.
So I'd like to read you a few excerpts from Oschmann's book. Oké. Néhány idézetet fogunk hallani most Oschmann könyvéből. Tehát amikor megérintesz egy emberi testet, egy folyamatos összefüggő rendszert érintesz, mely jóformán a test összes molekuláját tartalmazza, amelyek egy bonyolult hálózatban kapcsolódnak össze. So then Oschmann also describes how research laboratories around the world are now measuring biomagnetic fields. Oschmann azt is leírja, hogy a kutatólaboratóriumok most már a világ minden táján biomágneses mezőket mérnek. Tehát a világ minden táján, biomágneses mezők ma már a világ minden táján a kutatólaboratóriumokban magnetométereket használnak, az emberi test élettani folyamatai során keletkező mágneses mezők feltérképezésére. Ezek a mezők tisztában megmutatják, mi is megy végbe a testben, mint a klasszikus diagnosztikai eszközök, például az elektrokardiogram vagy az elektroenkefalogram. And another quote from Oschmann. És még egy idézet Oschmanntól. Harold Saxton Burr, a Yale Egyetem orvostudományi karának anatómia professzora, egy tanulmánysorozatot készített az energiamezőkről. Bizonyítékot talált, hogy komolyabb betegségeket megelőzően az energiamező abnormálissá válik, illetve hogy a mező kiegyensúlyozása és helyreállítása visszafordíthatja a betegség folyamatát. Now, of course, balancing and restoring biomagnetic fields is exactly what we're doing in kranioszakrális therapy. És tulajdonképpen ennek az energiamezőnek a kiegyensúlyozása és helyreállítása pontosan az, ami történik a kranioszakrális integráció során. So here are some final quotes from Oschmann's book. Jó, és még egy idézet Oschmann könyvéből. A biomágneses mező kiegyensúlyozása és helyreállítása a kranioszakrális integráció lényege. A terapeuta kezéből kibocsátott elektromágneses mezőnek biológiai hatása van. A terapeuták kezein keresztül kibocsátott 2-30 Hz-es tartományú, alacsony hullámhoz jótékony hatással bír. So, of course, in the past, people would think of healing as something weird, strange, didn't really believe in it. But now, of course, we have the scientific evidence to show that what we are doing and the healing energy that comes from our hands and works with people's energy fields is very definitely real. It has scientific proof and evidence to show that it exists. Jó, tehát régebben ezt a fajta gyógyítást, ez valami nagyon furcsának, megmagyarázhatatlannak tartották, de most már tudományos magyarázat és a tudomány alátámasztja azt, hogy valóban a terapeuta kezéből sugárzó energia tényleg képes a gyógyításra. So in kranioszakrális integration, we are working with biomagnetic fields. Tehát tulajdonképpen a kranioszakrális integrációban a biomágneses mezővel dolgozunk. But there are also more biomechanical models for how the cranial system works. De vannak biomechanikus modellek is, amik azt mutatják be, hogy hogyan működik a kranioszakrális rendszer. These models explain the craniosacral system in more conventional physiological terms. Ezek a modellek sokkal inkább tradicionális, konvencionálisabb módján fiziológiai fogalmakkal mutatják be, hogy hogyan működik ez a rendszer. Describing the movement of bones, the fluid pressures which cause those movements, and the neurological responses which initiate that. És ezek inkább a csontoknak a mozgását mutatják be, a folyadéknyomásokat, amik ezt a rendszert működtetik, illetve a neurológiai válaszokat. And these models reflect Sutherland's early explorations as an osteopath when he was looking at things from a more mechanical point of view. Ezek inkább Sutherland korai felfedezéseit tükrözik, amikor oszteopataként, még oszteopata tanulóként még sokkal inkább a biomechanikus dolgokat látta meg. They are valid and they are relevant. Ezek ugyanúgy igazak és ugyanúgy helytállóak. But they have their limitations. De megvannak a határaik ezeknek a tanoknak. Because they don't adequately explain the phenomena that we experience. Mert valójában nem magyarázzák meg adekvát módon azokat a jelenségeket, amiket tapasztalunk. We can explain craniosacral therapy in terms of its anatomy.
A kranioszakrális terápiát magyarázhatjuk az anatómiával. The bones of the cranium and sacrum. A koponya és a szakrum, vagyis a keresztcsontnak a csontjaival. The membranes which connect these bones. A membránokkal, amik ezeket a csontokat összekötik. The cerebrospinal fluid contained within those membranes. Az agyi gerincvelői folyadékkal, ami ezeken a membránokon belül kering. And the fascia which emanates out to all parts of the body. És a faszciával, ami behálózza az egész testet. All of this is relevant. Ez mind igaz és helytálló. But it extends beyond that. De ennél többről van itt szó. In order to understand cranial work, we need to think on a quantum level. Ahhoz, hogy valóban megértsük a kranioszakrális munkát, kvantum szinten kell gondolkodnunk. How many of you have a pretty good understanding of quantum science? Hányan vannak közülünk, akik nagyon jól értik a kvantum fizikát? Anybody putting their hand up? Van valaki? Maybe not. And that's a good response. Valószínűleg nincs sok ember köztünk, de ez oké, ez rendben van. Richard Feynman, the eminent quantum physicist, once said, egyszer Richard Feynman, egy neves kvantumfizikus, egyszer azt mondta, if you think you understand quantum science, then you don't understand quantum science. Hogyha azt gondolod, hogy érted a kvantumtudományt, akkor nem érted a kvantumtudományt. Because of course quantum science is beyond human understanding in its completeness. Hát azért, mert a kvantumtudomány tulajdonképpen túlmutat az emberi megértő képességen. Annyira komplex. Quantum science has now been around for about 100 years. A kvantumtudomány körülbelül 100 éve van jelen. But the universe has always been a quantum universe. De az univerzum mindig is egy kvantumuniverzum volt. Ever since the dawn of time. Az idő kezdete óta. Whatever time may be. Bármi is az idő. And in kranioszakrális integration, we are working with those quantum forces that make up the universe. És a kranioszakrális integráció során tehát ezekkel a kvantum erőkkel dolgozunk, amik az univerzumot létrehozzák. We are working with subtle forces, nuclear forces, quantum forces. Tehát finom erőkkel dolgozunk, sejterőkkel, kvantumerőkkel. As you probably know, all matter is composed of atoms. Ahogy mindannyian tudjátok, valószínűleg minden dolog atomokból tevődik össze. And atoms are composed of subatomic particles. És az atomok pedig szubatomi részecskékből állnak. You might be familiar with that top picture there that shows the picture that you might find in a school book about physics. Ezt a képet itt a bal oldalt fölül biztosan mindannyian ismeritek. Ez körülbelül az a kép, amit mindegyik iskolai fizika könyvben megtaláltok. Which shows an atom with the nucleus at the center and the electrons around it. Ez egy atomot mutat, középen a nukleusszal, és az elektronokkal körülötte. But that's a very misleading picture. De ez egy eléggé félrevezető kép. Because in fact, every atom is composed primarily of space. Mert tulajdonképpen minden atom elsősorban térből áll. The solid part of the atom, the nucleus, is just 1/1000th of its volume. A szilárd része az atomnak, a nukleusza, az tulajdonképpen csak 1/1000 része az atomnak. You might have heard the comparison between an atom and a football field. Biztos hallottátok már ezt az összehasonlítást az atom és a futballpálya között. An atom is of course microscopically small. Természetesen az atom mikroszkopikus méretű. But if the atom were the size of a football field, de hogyha az atom futballpálya méretű lenne, then the nucleus, the solid part, would be about the size of a pinhead in the middle of that football field. Akkor a szilárd része, a nukleusz, az körülbelül egy gombostűfejnyi lenne ennek a futballpályának a közepén. Everything else is space. Minden más tér. So each atom in our body is 99.999999999% space. Tehát a testünk minden atomja az 99,99999% térből áll. There are of course a few electrons in the surrounding space. Természetesen ebben a térben azért van néhány elektron is.
but they've been compared to a few flies buzzing around in a cathedral. De körülbelül úgy írhatjuk le őket, mint néhány légy egy katedrálisban keringve. So if every atom in our body is composed primarily of space, that means that our bodies are therefore composed primarily of space. Tehát akkor, hogyha a testünk minden atomja elsősorban térből áll, akkor a testünk is tulajdonképpen elsősorban térből áll. Of course, our bodies feel quite solid. Természetesen a testünk elég szilárdnak But that's érzékelhető. because of these strong nuclear forces that bind those particles together. De ezekből a nagyon erős nukleáris erőkből ered, ami ezt összefogja. And even those tiny particles are not really solid. És tulajdonképpen ezek az apró részecskék sem igazán szilárdak. It's often said that there is a duality between waves and particles. Gyakran úgy fejezik ezt ki, hogy a hullám és a részecske között egy dualitás van In other jelen. words, particles sometimes behave like particles and sometimes they behave like waves. Tehát ez azt jelenti tulajdonképpen, hogy ezek a részecskék néha részecskékként viselkednek, és néha hullámokként. Subatomic particles are coming in and out of existence trillions of times every second. Ezek a szubatomos részecskék valójában a létezés és a nem létezés között ingadoznak minden másodpercben több trilliószor. So in essence, all matter is energy. Így összegezve, tehát minden anyag, energia, coming in and out of existence at every moment. ami a létezés és a nem létezés között ingadozik minden momentumban, minden pillanatban. We human beings are waves of energy rather than solid objects. Mi emberi lények energiahullámok vagyunk, inkább, mint szilárd anyagok. And the human body, despite its apparent solidity, is in fact a biomagnetic field. És az emberi test annak ellenére, hogy szilárdnak tűnik, valójában egy biomágneses mező. In craniosacral integration, we interact with the wave-like fluidic motion of the patient's quantum being. A kranioszakrális integrációban a hullámszerű, folyékony mozgásával állunk kapcsolatban a páciens kvantum lényének. The therapist's more integrated wave in training with the patient's more disturbed wave and the surrounding universal forces. A terapeutának az integráltabb hullámai követik a páciens inkább zavartabb hullámait, és az őket körbevevő univerzális erőket. In order to enable reorganization and reintegration and to restore balanced, healthy function. Azért, hogy létrejöhessen egy újrarendeződés, egy újraintegráció, és hogy visszaálljon egy kiegyensúlyozott, egészséges funkció. And that, of course, is what was happening with Amy, who we met in that first video. És pontosan ez az, ami történt Amyvel, akivel az első videóban találkoztunk. Amy had a very traumatic birth. Amynek egy nagyon traumatikus születése volt, Nothing was visible externally, amiből kívülről semmi sem látszott, but internally her nervous system was highly aggravated. de belül az idegrendszere nagyon terhelt volt. Her sympathetic nervous system, the fight-flight part of her nervous system, was very strongly overstimulated. A szimpatikus idegrendszere, ami az üs vagy fuss reakcióért felelős, nagyon túlingerelt volt. She was living in a constant state of fear and terror. Egy állandó félelem és terror állapotában élt. It's no wonder she was screaming all the time. Nem csoda, hogy állandóan sírt és ordított. And there was nothing any medication or any doctor could do for that. És igazából ezzel semmilyen orvos és semmilyen gyógyszer nem is tudott mit kezdeni. But craniosacral integration could engage with her system, release the shock and trauma from her system, and settle her back to a peaceful, comfortable state. De a kranioszakrális terápia kapcsolódni tudott a rendszeréhez, oldani tudta a rendszeréből ezeket a dolgokat, és egy egyensúlyi állapotba tudta őt hozni. Now, the fact that we're working with subtle forces doesn't mean that conventional anatomy, physiology, and pathology cease to be relevant. Az a tény tehát, hogy ilyen finom erőkkel dolgozunk, nem jelenti azt, hogy a konvencionális anatómia, fiziológia és patológia már nem igaz.
Anatomy, physiology, and pathology are fundamental to cranial work. Éppen ellenkezőleg az anatómia, a fiziológia és a patológia az alapjai a kranioszakrális munkának. It is, after all, through the physical body that we experience life. Mert hát tulajdonképpen a fizikai testünkön keresztül éljük meg az életet. If you get hit on the head with an iron bar, hogyha fejbe csapnak egy vasrúddal, it's not much consolation to be told that that iron bar is composed primarily of space. akkor nem túl megnyugtató, hogyha azt mondják neked, hogy ez a vasrúd tulajdonképpen elsősorban térből áll. It can still hurt. Mert fájhat ettől még. It can still fracture your skull. Sőt, be is törheti a koponyádat. It can still kill you. És meg is ölhet. So we need to understand health and ill health on every level. Tehát meg kell értenünk az egészséget és a betegséget minden szinten. Quantum and Newtonian. Kvantum szinten és a newtoni szinten. Biodynamic and biomechanical. Biodinamikus és a biomechanikus szinten. Subtle and gross. Finom szinten és globálisan is. And that is very much a feature of our approach to craniosacral integration at the College of Cranio-Sacral Therapy. És tulajdonképpen ez a lényege a mi megközelítésünknek a College of Cranio-Sacral Therapy-nál. More than anyone else, we integrate the quantum and the Newtonian, the biodynamic, the biomechanical, the whole spectrum. Mi bármelyik másik iskolánál jobban integráljuk a kvantum és a newtoni nézeteket, a biodinamikust és a biomechanikust. Tehát minden rajta van a spektrumon itt. And we integrate all the different factors that can contribute to health. És minden olyan faktort is integrálunk, ami az egészséghez hozzájárul. Not just the biodynamic and the biomechanical. Nem csak a biodinamikus és biomechanikus dolgokat. But also fascial unwinding. De a fascia oldást is. Mindfulness. A mindfulness-t. And the awareness that thought is a part of that quantum interaction. És azt a tudást, hogy maga a gondolat is része ennek a kvantum kölcsönhatásnak. Thought generates electrical charges in the biomagnetic field. Mert hogy a gondolatok elektromos töltést generálnak ebben a biomágneses mezőben. And this is something you'll very readily recognize when you start to work with craniosacral therapy. És ez az, amit elég hamar érzékelni fogsz, hogyha elkezdesz kranioszakrális terápiával foglalkozni. You will very soon find that you can put your attention on a particular part of the body, on the patient's body. Nagyon hamar rá fogsz jönni, hogyha a figyelmedet egy testrészre viszed, a klienseden például. And it will have an effect. Akkor ennek lesz hatása. So understanding anatomy is crucial. Tehát az anatómia megértése és tudása alapvető. But the craniosacral process goes way beyond anatomy, physiology, and pathology. De a kranioszakrális folyamat jóval túlmutat az anatómián és a biológián és a patológián. So, what is the craniosacral system? Tehát mi is a kranioszakrális rendszer? It's often described rather like that picture there. Nagyon sokszor így írják le, ahogy ezt a kép mutatja. Obviously, judging by the name, you'd think that maybe the cranium and the sacrum would be involved. A nevéből ítélve valószínűleg következtettek rá, hogy a koponya és a keresztcsont benne lesz a buliban. And also the structures that unite the cranium and the sacrum. És azok a képletek is, amik összekötik a koponyát és a szakrumot. The membranes and the fluids and the spine. A membránok és a folyadékok és a gerinc. But the craniosacral system is not just the physical body. De tulajdonképpen a kranioszakrális rendszer nem csak a fizikai testből áll. It's not just body and mind. Nem csak a testből és a lélekből áll. It's not even just body, mind and spirit. És nem is csak test, lélek és szellem az egész. In craniosacral integration, we can define the craniosacral system as the whole person within the context of their life. A kranioszakrális integrációban úgy írhatjuk le a kranioszakrális rendszer, hogy a teljes ember az életek kontextusán belül. So everything about them. Tehát minden, ami róluk szól. Physical, mental, emotional, spiritual.
a fizikális, a mentális, minden érzelmi, spirituális dolog. Their lifestyle, their family, their environment, their history. Ide tartozik az életmódjuk, a családi környezetük, a tágabb környezetük, a történetük. Their emotions, their responses to the environment, their interaction with the world around them. Az érzelmeik, a környezetre adott válaszreakcióik és a kölcsönhatásuk a körülöttük lévő világgal. All of these are part of the kranioszakrális system. Mindez része a kranioszakrális rendszernek. When you engage with the kranioszakrális system, you can engage with their birth, their childhood, their emotional state. Tehát amikor kapcsolódsz a kranioszakrális rendszerrel, akkor kapcsolódsz a születéssel, a gyerekkorral, az érzelmi állapotával a személynek. Every injury, illness, shock or trauma they've ever experienced. Minden sérüléssel, betegséggel, sokkal és traumával, amit valaha átéltek. Their whole life story is there for you to read. Az egész élettörténetük ott van előtted. And you can not only read it, but you can also engage with their life story in order to enable a therapeutic response. És nem csak láthatod ezt az élettörténetet, hanem ezzel kapcsolódhatsz is azért, hogy egy terápiás választ hoz létre. Craniosacral integration is not a technique that you do to somebody. Tehát a kranioszakrális integráció nem egy technika, amit valakin véghez viszünk. It is an interaction with a living being. Ez egy kölcsönhatás, egy élő lénnyel. A living being which has its own powerful inherent potential for healing. Egy élő lénnyel, aminek van egy saját belső öngyógyító képessége. Within the context of the surrounding biodynamic forces. A körbevevő biodinamikus erőkön belül. So the body has this inherent potential for healing. Tehát a testnek van egy belső öngyógyító képessége. It has a natural tendency towards reorganization and reintegration of body, mind and spirit. Van egy természetes tendenciája, hogy újra rendezze és újra integrálja a test-lélek szellemegységet. Just as an acorn knows how to grow into a magnificent oak tree, ugyanúgy, ahogy egy kicsi mag tudja azt, hogy hogyan nőjön hatalmas tölgyfává, in the same way we humans know how to grow and heal ourselves. Ugyanúgy mi emberek is tudjuk, hogy hogyan növekedjünk és hogyan gyógyítsuk meg magunkat. But this healing potential can be depleted and overwhelmed by trauma, injury, excessive demands, exhaustion, lifestyle, accumulated stress, and all the things of day-to-day life. De ez a belső öngyógyító erő le tud merülni, és túl tud terhelődni. A traumák, sérülések, túlterheltség, életmód, a felgyűlő stressz és az mindennapi élet kapcsán és nyomán. By engaging with the biodynamic forces within and around the body, we can enhance that inherent potential for healing. Azzal, hogy kapcsolódunk ezekkel a biodinamikus erőkkel a testben, illetve a test körül, segíthetjük ezt a belső öngyógyító képességet. Re-establishing the fluent, life-giving flow of the breath of life throughout the body. Hogy újra megtalálja ezt az életet adó folyását az élet lélegzetének az egész testben. Now, of course, this engagement doesn't just happen all the time. Természetesen ez a kapcsolódás nem történik meg mindig. In everyday life. A mindennapi élet során. In order to engage, we need to settle into a calm, quiet presence. Ahhoz, hogy kapcsolódni tudjunk, ahhoz ebben a csendes, nyugodt jelenlétben kell lennünk. Settling into profound stillness. Mély nyugalomba kell helyezkednünk. And listening attentively to the subtle biodynamic forces within the kranioszakrális process. És figyelemmel kell lennünk a finom biodinamikus erőkre a kranioszakrális folyamaton belül. As Dr. Bruce Lipton has said in his book Biology of Belief, ahogy Dr. Bruce Lipton mondta a könyvében, aminek az a címe, hogy a hit biológiája. We now live in a universe where science and spirituality are one and the same. Mi most már egy olyan univerzumban élünk, ahol a tudomány és a spiritualitás egy és ugyanaz. Energy, fields of information, consciousness and physics, rather than chemistry and pharmaceutical drugs, become the primary tools for health and healing.
Az energia, az információmezők, a tudatosság és a fizika, nem pedig a kémia és a gyógyszerek az, ami az elsődleges előremozdítója az egészségnek és a gyógyulásnak. So, having said all that, what do you think we can treat with kranioszakrális therapy? És most, hogy mindezt elmondtuk, mit gondoltuk, hogy mi az, amit kezelhetünk kranioszakrális terápiával? Does anybody have any suggestions? Valakinek van valami ötlete? Szinte bármit. Bármit. They're saying anything. Anything. Anything and everything. That's a good answer. Bármit és mindent. Ez egy nagyon jó válasz. Craniosacral integration can be beneficial for anyone, whatever their condition or circumstances. A kranioszakrális integráció tehát mindenkire jótékony hatással lehet, akármi is a problémájuk, vagy akármi a körülmények. So you could say we can treat anything, except of course that we're not treating things, we're treating people. És mondhatjuk azt, hogy bármit tudunk kezelni, azzal a pici bökkenővel, hogy nem valamit kezelünk igazából, hanem embereket kezelünk. We're not treating conditions or symptoms, we are engaging with people. Tehát nem problémákat és nem tüneteket kezelünk, hanem kapcsolódunk az emberrel. We are enhancing the underlying health. A mélyen rejlő egészséget támogatjuk. And when we enhance the underlying health, we enhance the body's inherent potential to reorganize and reintegrate, to heal itself, and to resolve whatever conditions and symptoms may be there insofar as possible. És amikor támogatjuk ezt a mélyen rejlő egészséget, támogatjuk a test vele született képességét, hogy újra rendezze és újra integrálja önmagát, hogy meggyógyítsa önmagát, és hogy megoldjon olyan problémákat és tüneteket, amire képes. Now, of course, patients don't come in and ask you to enhance the underlying health. Természetesen nem úgy sétálnak be a kliensek, hogy megkérnek, hogy támogasd meg kérlek a mélyen rejlő egészségemet. If a patient comes to you and says, you know, they have their symptoms and their conditions, hogyha belép egy kliens az ajtón, és azt mondja, hogy itt fáj, ott fáj, if you say to them, oh, I don't treat symptoms and conditions, I just enhance the underlying health, és erre te azt mondod nekik, hogy én nem kezelek problémákat és tüneteket, én csak támogatom a mélyen rejlő egészséget, they're probably going to think you're a bit weird and they'll go away and find somebody more sensible. akkor valószínűleg azt fogják gondolni, hogy tök fura vagy, és el fognak menni valaki máshoz. So we have to speak a language that makes sense to people. Tehát olyan nyelvet kell beszélnünk, amit mindenki ért, They are concerned about their symptoms. mert hogy az embereket aggasztják a problémáik, a tüneteik. They want to know if you can cure their migraine, their back pain, their child's asthma, their menstrual disorders. És ők tudni akarják, hogy meg tudod-e gyógyítani a hátfájásukat, a gyerekük asztmáját, a migrénjüket, a menstruációs zavarjukat. And of course, we reply to them and say, yes, I can help you with your back pain and your migraine and your child's asthma. És mi erre természetesen úgy válaszolunk, hogy igen, meg tudjuk gyógyítani a gyereked asztmáját, a migrénedet, a hátfájásodat. We know that we're just enhancing the underlying health and the body does the healing. De mi tudjuk, hogy mi valójában csak támogatjuk a mélyen rejlő egészséget, és a test gyógyítja önmagát. But we need to speak a language that people can relate to. De olyan nyelvet kell beszélnünk, amihez mindenki tud kapcsolódni. So craniosacral integration can enhance anybody's health. Tehát a kranioszakrális integráció mindenkinek az egészségét támogatni tudja. Whatever their age or condition. Bárhány évesek is, és bármi is a problémájuk. Newborn babies, elderly people. Akár legyenek újszülöttek, vagy idősebb emberek. Chronic illness or acute disease. Krónikus problémával fordulnak hozzánk, vagy akut betegséggel. Physical injuries, emotional infection, infectious diseases. Vagy fizikai betegséggel, vagy bármilyen ragályos betegséggel. Trauma, stress, agitation, whatever. Legyen az trauma, vagy stressz, vagy szorongás, bármi.
So everybody can benefit from the reorganization and reintegration of body, mind, and spirit that is enabled by craniosacral integration. Mert tulajdonképpen mindenkinek jót tesz a test, lélek, szellem újraintegrálása, ami a kranioszakrális terápia lényege. Now, of course, we can say we can treat everything, but there are certain conditions for which craniosacral therapy is better known. És természetesen így ezek alapján bármit tudunk kezelni, de vannak olyan problémák, amik gyakrabban köthetők össze a kranioszakrális terápiával. That's not because craniosacral integration only treats those conditions or specializes in those conditions. Ez nem azért van, mert a kranioszakrális terápia csak ezekben az esetekben hasznos, és nem is azért, mert ezekre specializálódott. But because certain types of situations just attract more attention than others. Hanem mert bizonyos szituációk, bizonyos problémák több figyelmet vonzanak, mint mások. Or because craniosacral therapy is more effective at treating them than anything else. Vagy esetleg azért, mert a kranioszakrális terápia sokkal hatékonyabban tudja ezeket a problémákat gyógyítani, mint bármi más.